Üdvözlet mindenkinek, ez itt újra az Andrew City Life szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2, ahol tovább folytatjuk az Utazás a világ körül nyári sorozatunkat. Ennek a sorozatnak az a lényege, hogy minden alkalommal egy-egy más típusú tematikus várost kezdek el építeni, így bemutatva az adott Region Packs-es tartalomnak a jellegzetességeit. Az eddigiekben már bemutattam a francia, a német, illetve az angol típusú város. Időrendi sorrendben a következő tartalomcsomag, ami megjelent, a japán típusú épületek, úgyhogy a mai alkalommal japán típusú várost fogunk építeni. Tartsatok velem, és ha tetszik a tartalom, akkor dobjatok egy feliratkozást a csatornára. Ahogyan az eddigiekben, úgy most is azzal fogjuk kezdeni, hogy letöltünk egy megfelelő térképet, ehhez fölmegyünk a Paradox modokhoz, ami kisvártatva be is töltődik, és akkor itt ragadnám meg az alkalmat, hogy megmutassam azt, hogy hogyan érdemes a térképek közül válogatni. Beírjuk azt, hogy Japan, illetve bepipáljuk ezt a map kategóriát, és megnézzük, hogy akkor milyen térképek közül tudunk választani. Alapvetően sokfajta térképünk van. Én a korábbiakban már kinéztem magamnak ezt a Nagato Japán nevezetű térképet, úgyhogy ezt fogom most letölteni. Nem kell attól megijedni, hogy itt van ez a sárga figyelmeztetés, mert a tapasztalataim szerint ennek ellenére is működni fog a térkép, már amennyiben neked nincsen sok modod. Itt különösen a kódmodokra gondolok, mert hogyha sok kódmodod van, akkor lehetnek összeakadások, de nekem csak a 8 darab Region Packs-es mód van letöltve, úgyhogy itt nem valószínű, hogy bármifajta összeakadás lesz. Nem igazából a térképnek a kinézete a lényeges, habár az is sok mindent elmond, hanem mindig itt a leírás szoktam megnézni. Miért fontos ez? Először is azért fontos, mert meg kell tudnunk azt, hogy milyen fajta külső kapcsolatok állnak rendelkezésre a térképen. Ugyanis jártam már úgy, hogy letöltöttem egy olyan térképet, ahol például nem volt vasúti kapcsolat, vagy mondjuk nem volt légi kapcsolat. Na most a vasúti kapcsolat az japán városok esetében igen fontos, gyakorlatilag a vasútra egész negyedek fognak épülni az állomásokra. Nem véletlen, hogy egyébként a City Skylines egynek az egyik utolsó kiegészítője a Railroads of Japan volt. Már az utolsót azt úgy értem, hogy mielőtt a City Skylines 2 megjelent, azóta már több kiegészítője jelent meg a City Skylines 1-nek, ezek ugye Content Creator pack-ek voltak. Szóval a Railroads of Japanban is láthattuk azt, hogy a japán városok mennyire a vasútra épülnek. Tehát mindenképpen fontos, hogy legyen vasúti kapcsolat. A hőmérséklet az -12 és 27 fok között lesz, jobban örültem volna a plusz 12-nek, mert az azt jelenti, hogy egyáltalán nem lesz tél, így azért számíthatunk bizony telekre, mert a -12 fok az már fagypont alatti hőmérsékletet jelent. Ez inkább nekem a videókészítés szempontjából fontos. Ugye igazán jó indexképet úgy lehet készíteni, hogyha azt tavaszi, nyári vagy esetleg őszi térképen teszed meg, de a téli térképen az indexkép az annyira nem néz ki jól, tehát mindenképpen erre nekem majd figyelnem kell, hogy mielőtt még a tél beköszönt, azelőtt lőjek egy-két sikerfotót a városról. 20% a beépíthetőség, ez nem túlságosan nagy, de most nem komplett várost építünk, hanem csak elkezdjük felépíteni a japán várost, megmutatom, hogy hogyan is néz ki ez, illetve vannak különböző természeti erőforrások, ezeket is itt lehet látni, ezekből azt gondolom, hogy bőven van, különösen, hogyha például a fára gondolok, akkor abból eléggé sok lesz, úgyhogy valószínűleg elég sok fűrészüzem lesz ebben a városban, de majd meglátjuk. Ami még fontos lehet, de az már nem fog innét kiderülni, hogy mekkora a szélnek a sebessége, ezt is
meg fogjuk majd nézni, amint letöltöttük a térképet, egy-két vélemény róla, tetszik azoknak, akik már letöltötték, ez egy jó jel. Most nem törődünk vele, hogy nem kompatibilis a mi modunkkal, hanem letöltjük. Ahogyan az eddigiekben már megszokhattátok, a nyári sorozatban könnyű módon játszok, hiszen itt maga az építkezés, a lényeg nem az, hogy különböző anyagi kihívásokat teljesítsek, amit kiemelnék, hogy kétszeres pénzzel kezdünk, illetve, hogy a különböző mérföldkövek 6-szoros szorzóval fognak járni, tehát 6-szoros pénzt fog fizetni a normál módhoz képest. Egyébként általánosan el lehet mondani, hogy a normál mód az ugrásszerűen nehezebb, mint az easy mód. Nézzük meg a térképeket, tehát letöltöttük ezt a Nagatót kiválasztjuk. A japán városok esetében nagyon gyakran végződnek a nevek Machu vagy Machira, ami a várost fogja jelenteni. Most itt én a nyári várost, vagyis a Natsumachi választottam. A stílus az legyen észak-amerikai, mert úgy gondolom, hogy ehhez jobban passzol a japán stílus, közelebb is található földrajzilag Japán Észak-Amerikához, mint Európához valamivel, és semmi más opciót nem fogok bepipálni. Ezzel készen is vagyunk, a térképet kiválasztottuk, látható, hogy minden kapcsolat a rendelkezésünkre áll, erőforrások is bőségesen, indulhat is a játék. Meg is kaptuk a térképet. A térkép esetében 2 lehetőség van, vagy már rendelkezik valamilyen alapvető úthálózattal a térkép, vagy semmilyen út nincsen. A semmilyent azt úgy értem, mint itt, hogy azért az autópálya és 1-2 fő út az megtalálható. Hát itt most nekünk kell teljes egészében kialakítani az úthálózatot. Hát ez egyébként nekem leginkább Indiára hasonlít, ez a kis félsziget. És miután japán városról van szó, ezért lesznek különböző szabályok, amiket érdemes betartani. Az első és legfontosabb dolog, hogy a japán városok általában a különböző kisebb utakra fognak épülni, illetve a vasút az, ami nagyon fontos lesz majd. A vasút az itt lesz, tehát valahol majd itt kell kialakítani a vasútállomást, illetve környékét, ha csak nem akarom jobban behúzni. Alapvetően nem autós városokról van szó, tehát természetesen van autópálya, mint minden város esetében, de a forgalom az leginkább a kisebb utcákon fog bonyolodni. Nézzük akkor most az úthálózatnak a kialakítását, illetve azt, hogy hova mit szeretnék majd elhelyezni. Ugye itt rögtön lehet látni egy olyan helyet, ahol majd be tudnak jönni az autók. Ezt egyelőre meghagyom azzal a kitétellel, hogy elkezdem most fölépíteni a bejáratot, és akkor ez lehet az az út, amit szerintem már most rögtön az elején én szépen ki is terjesztek 2x2 sávosra, csak lehetőleg egységes legyen, mert hogy úgy is lehet azt tudni, hogy itt sokan fognak majd bejönni. Egyelőre ez lesz az egyetlen egy kapuja a városnak, tehát ezt mindenképpen ki kell terjeszteni egészen végig, és akkor erre lehet majd ráépíteni az úthálózatot. Igazából, hogyha 2 millió pénzünk van, de akár azt mondom, hogy ha még normál fokozaton játszunk, ha 1 millió pénzünk van, akkor sem nagyon para az, hogy kiterjesszük az utakat, nagyon érdemes ezt megtenni.
Az első dolog, amit el kell döntenünk, hogy a gyárnegyed az hol legyen, ehhez a szokásos módon megnézzük, hogy merre fúj a szél. A szél az kelet-nyugati irányba fog fújni, tehát akkor értelmesnek tűnik az, hogyha mondjuk ide helyezzem el a gyárnegyedet. Lehet, hogy inkább rámegyek az oktatásra, hogy majd minél kevesebb ilyen gyárnegyed kelljen. A japán városokról alapvetően azt kell tudni, hogy ezek nem sakktábla szerűen fognak fölépülni, ám de, hogyha mondjuk gyárnegyedről vagy modern üzleti negyedről van szó, akkor mégiscsak muszáj valamennyire ragaszkodni a sakktábla-szerű elrendezéshez, a többinél pedig majd lehet organikusan építkezni. Némiképpen itt is megpróbálok organikusan építkezni úgy, hogy akár 2 bejárata is legyen ennek az ipari negyednek. Itt lesz majd a gyárnegyed, ezt még itt megfelelően föl lehet osztani, mondjuk úgy, hogy közben célszerű egyébként ezt a domborzati térképet is bekapcsolni, akár itt, ha ezt akarnám, le is tudnám dózerolni, vagy azt mondom, hogy akkor van lehetőség arra, hogy megtörjem ezt a sakktábla szerű elrendezést, és akkor így tudok erről gondolkodni, hogy tiszteletben tartom a domborzatot. A japán városokra amúgy is az a jellemző, hogy igen közel vannak a természethez. Következő lépés a kereszteződések. Tudni kell azt, hogyha japán várost építesz, akkor nem igazán jellemzőek a 4 irányú kereszteződések, tehát a hagyományos kereszteződések, hanem inkább a T-alakú kereszteződések azok, amelyek egy japán városban megtalálhatóak, úgyhogy én is azt fogom csinálni, meg igazából ez a térkép úgy véletlenül adja is a lehetőséget, hogy T-alakú kereszteződést építsek. A T-alakú kereszteződés pedig mondjuk innét indulhat, ide fogjuk majd elhelyezni az első lakóépületeket, itt ez tovább bekanyarodhat, és mehet tovább egészen a térképnek a széléig. Már lehet azt látni, hogy ezen az India alakú félszigeten ki tudunk majd alakítani egy ilyen típusú körutat, amely lényegében az egész félszigeten keresztül fog menni, és akkor ide középre pedig föl lehet építeni majd a különböző japán stílusú épületeket. Ugyan a szűk utcák fognak érvényre jutni a japán városban, de nekünk arra mindenképpen figyelnünk kell, hogy építsünk szélesebb utakat is, hiszen különben forgalmi dugók fognak majd a későbbiekben keletkezni. Ezt itt sikerült meghúzni, ezt amint elérjük az 1-es szintet, majd még folytatni fogom, és akkor be tudjuk zárni majd ezt a kört. Most egyelőre foglalkozunk azzal, hogy alakítsuk ki a különböző utakat, mivel azt mondtam, hogy fontosak lesznek a kisebb utcák, zsákutcák, valamint, ami nincsen a játékban, a japán városokban a biciklik is igen jelentős szerepet játszanak, ezért különböző kis allékat fogok húzni, és ezeket le fogom zárni ezekkel a cul-de-sac végekkel. Igazából a cul-de-sacnek nincsen jó magyar fordítása, lényeg az, hogy olyan zsákutca, amely körforgalomban végződik. És ezt többször meg fogom csinálni, figyelve és ügyelve arra, hogy ezek lehetőleg azonos görbületet mutassanak. Olyan nagyon nagy jelentőség egyébként nincsen, hogy cul-de-sacet vagy körforgalmat építesz, hiszen a cul-de-sac egyébként ugyanúgy meghosszabbítható, és a körforgalom is ugyanúgy hagyható szabadon, mint a cul-de-sac, de jó dolog, hogy bekerült ez a játékba, mert így végre lehet normálisan lezárni a zsákutcákat.
És akkor itt még meg lehet osztani a zónát. A japán városoknak az is a jellemzője, hogy nagyon sűrű beépítettséggel rendelkeznek, tehát mindenképpen arra kell törekednünk, hogy a lehető legjobban kitöltsük majd az egyes zónákat. Ahol ez nem megvalósítható, ott pedig a gyalogutakkal lehet élni. Ezeket a gyalogutakat célszerű behúzni még az előtt, mielőtt a zónákat megépítjük, mert így akkor nem fogják szétbarmolni a zónákat, illetve hogyha szét is barmolják, akkor semmi probléma nincsen vele, hiszen nincsen ott még épület, tehát majd ez a későbbiekben kialakul. A japán városoknak továbbá jellemzője, hogy nagyon jól átjárhatóak, éppen ezért sok gyalogutat kell, illetve érdemes építeni. Ez az úgynevezett walkability, amely a világ fejlettebb országaiban, többek között például Finnországban is megtalálható, hogy nagyon jól átjárható maga a város gyalogosan is. Nem is beszélve a biciklikről, amely azonban sajnos még nincsen a játékban, de ez a bicikli lassan kb. Már olyan mumus lesz a Colossal Orders számára, mint az, hogy a játék mikor jelenik meg konzolra. Úgyhogy ebből kell főznünk. Egyébként, ami szintén jellemző még a japán városokról, hogy rengeteg felül, illetve aluljárót tartalmaznak. Volt egy olyan mod a Paradox műhelyben, amely ezt lehetővé tette, de most, amikor le akartam tölteni ezeket a különböző lépcsőket, akkor láttam, hogy depreciated mód, vagyis már elavult. Na most az ilyenekkel nagyon kell vigyázni, tehát az ilyet nem szabad letölteni, mert csúnya balesetet okozhat a játékban. Még ezt itt meghúzzuk szépen, és tulajdonképpen akkor egy alapvető úthálózattal már készen is vagyunk. Szerintem még ezt is itt meg lehet osztani, úgyis az elején leginkább még a kisebb házakat fogjuk építeni. Most kialakítom a másik részét is a városnak. Következhet a víz és az áram. Az árammal kapcsolatosan, amit mindig érdemes megnézni, hogy mekkora a szél. Ha 3,7 alatt van, akkor az már túlságosan kicsi. Itt olyan közepes erősségű szélre számíthatunk, de hogyha kimegyünk így egészen a tengerhez, akkor már egészen elfogadható a szélnek az erőssége. Ez a 4,46 már olyan, amire azt mondom, hogy el lehet vele indulni. Ez általában mindig csak a térkép megnyitása után szokott kiderülni, hogy milyen erősségű a szél. Viszont ez nagyon fontos dolog, mert hogyha nem tudsz szélerőművet építeni, akkor rögtön azzal kell kezdened, hogy szénerőművet építesz, ami egyrésztről drága, másrésztről pedig szennyező. Itt én azt gondolom, hogy rögtön 2 ilyen szélerőművet is megérdemel, és a föld alatt össze is tudjuk ezt kötni. És itt látható a kívülről beérkező vezeték, megpróbálok egy ilyet lerakni. Csodálatos módon ez nem mindig szokott így lenni, normálisan megjelenik a francia típusú transformátor állomás,
Nagyon sokszor van az, hogy nekem ilyen dobozszerűen jelenik meg, de most ez így teljesen jó, és úgy látom, hogy be is van kötve. Áramellátás megoldva, és akkor nézzük a vízellátást. A vízzel kapcsolatosan az a nagyon nagy szerencsénk, hogy itt egy gazdag vízbázis áll a rendelkezésre. Itt még egyébként ki sem alakítottam az úthálózatot, de ami késik, nem múlik. Majd ezt is meg fogom tenni. Most egyelőre legyen annyi, hogy ezt ide bekanyarintjuk, és már rögtön gondolva a jövőre, azt mondom akkor, hogy ide is lehet egy kijáratot építeni az autópályának. És úgy látom, hogy rögtön már tudunk is rendes autópálya lehajtót építeni, a lehető legegyszerűbben csak arra figyeljünk, hogy nagyjából azonos távolságra legyenek ezek. Innentől kezdve van egy második kijárata is a városnak, ami azért lesz nekünk jó, mert akkor a forgalom így már két irányból tud majd beáramlani. És ugye amiért ezt az egészet csináltam, az, hogy ide meg lehessen majd építeni a vízpumpát. Itt ezt nekem nem kell közvetlenül a főútra építeni, hanem nyugodtan mehet ide egy ilyen kis mellékutcába is. Ez a későbbiekben majd úgyis ki fog derülni, hogy mi lesz a sorsa. Ami viszont fontos lehet, illetve fontos lenne, az, hogy ezt a részt semmiképpen ne szennyezzük el, tehát mindenfajta szennyező üzem az távol kerüljön, gyakorlatilag az egész vízbázistól, és ez nem pici, tehát mindenképpen, ha majd szeméttelepet, illetve egyéb szennyező dolgot szeretnénk, akkor azt majd máshová kell építeni. Még kell egyelőre egy ilyen kis kifolyó is, amit most úgy tudunk elhelyezni, hogy úgy nagyjából ide. Ezt majd úgyis meg fogom változtatni, különösen azért, mert a japán csomagban egyébként is van önálló víztisztító berendezés is, és innentől kezdve akkor minden készen áll arra, hogy zónázzunk. Nézzük, miből tudunk választani. A japán csomag egy 4,5 GB nagyságú csomag, amellyel a közepes, vagy a közepesnél kicsit nagyobb csomagok közé tartozik. Nagy szerencse, hogy rögtön az alapházakkal is rendelkezik, és az alapkereskedelmi épületekkel is, ez eddig nem volt jellemző. Kezdjük el az építkezést itt, és aztán majd meglátjuk, hogy hogyan fogjuk tudni ezt menedzselni. Alapvetően low density rezidentálokról van szó, de ezek bizonyos esetben akár méretüket tekintve már közepes méretűek is lehetnek. Elértük az első szintet, a normál fokozaton megkapható 25 000 helyett könnyű fokozaton 150 000 pénzt fogunk kapni, ami azt jelenti, hogy bőségesen fedezni fogja majd a kiadásainkat, még akkor is, hogyha esetleg mínuszba mennénk, illetve rögtön az elején már pluszba vagyunk. Ez gyanítom, hogy azért van, mert hogy tudunk áramot exportálni, és ebből csak nem 43 000 pénz származik. Vizet úgy látom, hogy egyelőre még nem, pedig elvileg azt is lehetne, de majd akkor ennek utána járok, hogy hogyan lehet ezt bekötni. Azt nézem, hogy van-e külső kapcsolat, de nincsen külső kapcsolat. Igen, nem látszik, hogy külső kapcsolat lenne, tehát a vizet ezen a pályán nem lehet exportálni, ami nem olyan jó, mert hogy lehetett volna ebből még szerezni pénzt. De mondom, egyáltalán nem probléma, hogyha
időlegesen mínuszba megy a költségvetés. Normál fokozaton általában a 6.-7. szinten tudom azt elérni, hogy egyáltalán pozitívba kerüljön a költségvetés. Közben már az első japán típusú épületek fölépültek, igen változatosak egyébként, de nagyobb részt majd ezeket a dobozszerű házakat fogják idézni. Úgy látom, hogy a low density rezidentálokra bőven van kereslet, úgyhogy húzzunk föl itt egy nagyobb lakónegyedet, illetve itt már el lehet kezdeni akkor a kereskedelmi negyedek építését is. Bár nagyon csábítónak tűnne a Dragon Gate épületeit használni, de a japánok meg a kínaiak történelmi okokból sem nagyon szeretik egymást, és hogyha valami japán város, akkor azt ne keverjük a kínai stílussal, független attól, hogy mind a kettő távol-keleti, úgyhogy maradjunk meg a japán típusú épületeknél, a kereskedelmi negyedek szempontjából is. Ezek is azt kell, hogy mondjam, hogy dobozszerűek, és a fehér, illetve a pirosas, barnás színvilág fogja őket jellemezni. Ide fölhúzunk egy kereskedelmi negyedet, közben elkezdtek épülni az egyéb házak is. Ezek ilyen farmos háznak néznek ki. A japán emberek alapvetően nagyon közel élnek a természethez, tehát abszolút autentikus, hogy ebben a házban is például az átlagosnál nagyobb zöld felület, több kert található. Közben néhány development pointot el tudunk költeni. A normál fokozathoz képest a könnyű fokozat ebben is más, hogy tudnélik több development pointot kapunk. Normál fokozaton első szinten csak egy development pointot kapunk, itt rögtön 5-öt is. Nem biztos, hogy mindegyikre szükségünk van, de akkor én gyorsan elköltöm, amit lehet, és esetleg ami még beleférhet, egy ilyen Emergency Battery Station, vagyis az az állomás, ahova majd a felesleges energiát össze tudjuk gyűjteni. Szerintem ezt így rögtön meg is építem. Itt most az a kérdés, hogy itt nagy feszültség vagy kis feszültség van, de úgy látom, hogy nagy feszültség. Akkor ezt így ide kell bekötni, kicsit drága volt, de nem probléma. Különösen akkor érdemes ezt megépíteni, hogyha te olyan erőműveket üzemeltetsz, amelyek kis kapacitásúak, hiszen a megtermelt energia így gyorsan elfogyhat, majd a későbbiekben jó lesz ez nekünk, még arra, hogy kihúzzuk addig, amíg nem építünk nagyobb erőművet, de ez is el fog jönni. Építkezzünk tovább, és érjük el minél gyorsabban a 2. szintet. Különböző épületek között elég nagy változatosság van már a low density rezidentálok között is, nem véletlen ez a közepesnél nagyobb méret egyébként. Nézzünk rá, hogy hogyan néznek ki a japán épületek, kereskedelmi épületek, hát ahogy mondtam, meglehetősen dobozszerűek, ami pont ebből a fehér színvilágból fakadóan némiképpen egyhangúvá tudja tenni, de ezeket lehet keverni, no nem a Dragon Gate épületekkel, de a kelet-európai low density business-szel szerintem nagyon jól mutatnak együtt. Ugye ezek a szláv, illetve az orosz típusú épületek, majd a következő részben fogom ezeket részletesebben bemutatni, de a japán és az orosz építészet annyira messze talán nincsen egymástól, jól tud egymáshoz illeszkedni. Az egy más kérdés, hogy természetesen a japánok és az oroszok is egymásnak ugrottak néhányszor a történelem során, viszont úgy gondolom, hogy
ezek az épületek föl fogják tudni dobni a japán városnak a hangulatát. De alapvetően igyekszem természetesen úgy építkezni, hogy ez japán stílusban menjen. Nagyobb részről rögtön problémaként mutatkozott az, hogy nincsen elég munkás, valamint majd gondoskodni kéne a szemétről, az egészségügyről még nem, maximum csak a temetőről. A temetőről viszont már most gondoskodhatunk, mondjuk úgy szeretném lerakni, hogy nagyjából sík terepre kerüljön ez a temető. Ez nagyon jó, mert akkor itt ezt a későbbiekben lehet is folytatni, megmaradva ennél a T-alakú építkezésnél ide ezt be tudjuk kötni, és akkor itt majd egy teljesen új városrészt ki lehet alakítani. Én lehet, hogy most a nagy távolságokra való tekintettel már elkezdeném a taxikat is beigzítani, csak az a probléma, hogy ehhez 4. szintet kell elérni. Na nem baj, akkor építsünk egy pár parkolót, az mindig jól jön, mondjuk ide egy 2 lerakok. Egyébként azt még mindig nem értem, hogy miért nem úgy lehet lerakni a parkolókat. Sokkal egyszerűbb lenne, mint hogy ennyiféle közül kell válogatni, hogy kattint és húz módszerrel, mint ahogy a zónákat be lehetne építeni a parkolókat. Ez egy sokkal felhasználó barátabb módszer lenne. Ide pedig beépítek egy ilyen egyirányú utcát. Az egyirányú utcák amúgy is jellemzőek a japán városokban, úgyhogy a nagy sikerre való tekintettel akkor még egy is jöhet ide. Mivel úgy látom, hogy a low density rezidentálok jóval nagyobb változatossággal rendelkeznek, mint a low density commercialok, ezért még nem építek más típusú épületet, de amivel lehet kombózni szerintem a low density japán rezidentálokat, azok mindenképpen az észak-amerikai típusú low density rezidentálok. Ezek is inkább ilyen dobozszerűek, egyfajta színvilággal rendelkeznek, illetve a különböző waterfront housingokkal is lehet ezeket még kombózni. Ami szerintem már most befigyelhet, azok a sorházak. A sorházak közül mindenképpen az amerikai típusú sorházakat ajánlanám, és természetesen ne ilyen csálén, meg ne ilyen rondán, hanem rendesen lehatárolva. Ezzel el is fogjuk érni mindjárt a 2. szintet. Rögtön nekik problémájuk is van azzal, hogy nem megfelelő az egészségügy. A 2. szinten kaptunk 6 development pointot, ezt mindjárt elköltjük. Mindenképpen szeretnék újrafeldolgozó központot, mert sokkal kisebb helyen elfér, és kevésbé szennyező, mint a szeméttelep. És mindenképpen azt gondolom, hogy a kollégiumot is ki lehet oldani. Nézzük, mi az, ami nekik nem tetszik. Hát nem tetszik az, hogy messzire kell menni az általános iskolához, mivel konkrétan nincsen általános iskola, ezért elhiszem, hogy messzire kell menni. A japán épületek közül, a service buildingek közül választhatunk japán általános iskola, japán középiskola, college, illetve egyetem közül is, tehát teljesen lefedi az oktatást, a japán csomag. Ez általában egyébként jellemző a különböző Region Packs-es csomagokra, például ha mondjuk akár a franciát már a korábbiakban néztük, akkor itt mondjuk egyetem nincsen, de minden más megtalálható. Ha megnézzük ezeket az épületeket, akkor ezek borzalmasan nagyok, tehát ezeket akkor úgy kell majd megépíteni, hogy tudjanak érvényesülni. Ez egy nagyon-nagyon egyszerűen kinéző épület, az egyszerűség és a praktikum az amúgy is jellemző erre a csomagra, az más kérdés, hogy a későbbiekben majd lehet ezt még bővíteni. Különböző toldaléképületekkel, de alapvetően van egy ilyen szintén dobozszerű épület, és hozzá
pedig egy borzasztóan nagy sportpálya egy hatalmas kerítéssel. A második szinttel, vagyis a Small Village-el azonban már más dolgok is elérhetőek, ilyenek például a közepes méretű japán házak, most ezekből is lerakok egy párat, innentől kezdve a fejlődés egyébként gyorsabb lesz, én úgy érzem, mint az eddigiekben. Ha japán épületekkel építkezel, akkor nyugodtan lehet ezeket keverni, és tehát egy kicsi low density housing, egy kicsi medium density housing, illetve akár, hogyha mutatkozik rá igény, akkor még a low density business is elmegy. A lényeg az, hogy minél változatosabb legyen. Én most simán azt mondom, hogy nyugodtan ide még ilyen típusú sorházakat is be lehet rakni. Ugye ez már a Regionpex-es Northeast American sorházak lesznek. Itt ez a zóna most eléggé csálén néz ki, úgyhogy itt ezzel megpróbálunk valamit kezdeni. Ha más nem, akkor azt, hogy így lehatároljuk, és nincsen ezzel semmi baj. Ide majd be lehet fásítani, bokrosítani. Akár rögtön kezdhetjük már úgy, hogy kifejlett állapotukban ültetjük el ezeket a fákat. Illetve a bokrokat is. Megalkotom ide. Minél több zöld felületet alkalmazol egy japán városban, annál jobb lesz a végeredmény. Úgy tűnik, hogy az egészségüggyel nem igazán elégedettek, pedig egyetlen egy beteg van, azért még nem fogok klinikát, illetve kórházat építeni. Ami viszont fontos lenne, hogy a szemét problémákat valahogyan megoldjuk. A japán csomagban található külön újrafeldolgozó központ gyakorlatilag ugyanazokkal a paraméterekkel, mint a normál újrafeldolgozó központ, viszont némiképpen kisebb, ez segíti az ügyünket. Na most arra nagyon kell vigyázni, hogy ezt ne a vízbázisra tegyük rá, tehát ezt mindenképpen el kéne kerülni, ezt a nagy területet, úgyhogy valahova, mondjuk ide a szélére egyelőre ki fogom rakni ezt a újrafeldolgozó központot, így nagyon a térkép szélére, és lehet, hogy utána még majd ezt is kijebb fogom pakolászni, semmiképpen se érjen a vízbázishoz. Ezzel az egyetlen egy épülettel, amely ugye 880 000 pénzbe kerül, de 2000 tapasztalati ponttal jár, rögtön a harmadik szintre ugrottunk, és ez azt jelenti, hogy most már ki tudjuk terjeszteni a határokat, 5 területet tudunk kisajátítani, szerintem egyelőre megelégszem ezzel a 2-vel, illetve még ezzel itt. Mert így most már 11 000 mínuszban vagyunk, ami nem túlságosan jó, viszont ugyanakkor bőven van pénzünk, tehát ez bőven ki fogja futni. És úgy tűnik, hogy meg kell építeni a klinikát is. Ez nem egy jelentős költség, 60 000 pénz a kicsi klinika, hát mondjuk stílszerűen ide a temető mellé mehet, 150 XP-vel jár, és egyébként egészen jól néz ki, egy toldalék épület van, ami majd jobb szolgáltatást fog jelenteni a betegeknek. Építkezzünk tovább, elsősorban most a különböző
kommersálokat részesíteném előnyben, így vegyesen, amivel esetleg még párosítható, az szintén az észak-amerikai típusú épületek, ezeket megpróbálom. Az észak-amerikainál inkább, ha region packben gondolkodunk, akkor a Northeast-et válasszuk. A texasi, floridai az már nem igazán, tehát az már nagyon nem fér össze szerintem ezzel a japán stílussal. Meglátjuk, hogy a Northeast, ez a New York-i típusú majd hogyan fog szuperálni, közben pedig egyre másra sikerül elérni a különböző új signature buildingeket, a parkok azok még nem, de tűzoltóság, rendőrség már elérhető. A japán csomagban mind a kettő van egyébként, tűzoltóság és rendőrség is, sőt a rendőrség tekintetében még egy egészen nagy épületet is találunk, egy rendőrpalotát, ezt pedig mindenképpen megcsináljuk ilyen homokosztálynak, és akkor ide el lehet helyezni a különböző dekorációs elemeket. Alapvetően, ha propokat nézzük, akkor különböző kapukkal, illetve biciklitárolóval rendelkezik a japán csomag. Ez egyébként valószínűleg egy erőteljes fricska készítőknek, hogy tessék már végre a bicikliket is beletenni a játékba. Nekem meg tessék már Move It módot is majd föltelepíteni, legközelebbre már tényleg ígérem, hogy megcsinálom, csak nagyon óckodom a különböző modok használatától, még mindig, és hát nem stabilak ezek. Sajnos azt lássuk be, és hát még nagyon sok minden nem stabil a játékban, illetve nagyon sok mindent kéne fejleszteni, de nem vagyok meggyőződve róla, hogy most ezzel a Bridges and Ports-al a lehető legjobb irányt választották. De majd ez ki fog derülni, úgyis most már remélhetőleg az év végére ezek meg lesznek. Illetve amit még szeretnék, hogy akkor teljesen kialakítom itt ezt a körutat, úgy tűnik, hogy most már a bűnözéssel is probléma van, úgyhogy akkor itt az ideje, hogy fölhúzzuk az első rendőrséget. Itt lesz a legjobb helyen, az eléggé központi. Meg is mutatom, hogyan néz ki. Itt is a fehér színvilág dominál, illetve még lesz majd lehetőség arra, hogy kiterjesszük. Tegyük is ezt meg. Csak így persze, most már 18 000 a veszteségünk, 19 000, de ennek ugye az az oka, hogy egyre kevesebb áramot tudunk exportálni, illetve konkrétan most már nem is tudunk áramot exportálni, ami azért érdekes, mert hogy 8,79-et termelünk, de csak 2,37-et fogyasztunk, viszont nagyon lassan töltődik az akkumulátor. Ami akkor azt jelenti, hogy még ide egybefér. Ezt így összekötjük. És akkor, hogyha föltöltődött az akkumulátor, akkor onnantól kezdve tudni fogunk exportálni. És addig sajnos nem exportál a játék, amíg az akkumulátor furra föl nincsen töltve. És szerintem pár signature buildinget is lerakok, hogy gyorsan meglegyen az a 4. szint. Amik nagyon gyorsan megjelennek, azok a brit típusú signature buildingek, ezek közül nem mindegyik illeszthető be a japán városba, de amelyik igen, és ami minden város típusba beilleszthető, azok gyakorlatilag a benzinkutak, ebből most egy van. Ha pedig a leisure venues fizetős csomag signature buildingjeit nézzük, ebből van nem 1-2, akkor természetesen a teázó az, amit úgy gondolok, hogy a japán stílusnak megfelel. Ez a Riverside Grill, ez kevésbé, de hogyha valaki ezt szeretné, akkor ezt is le lehet pakolni. Ez egy
bistró lényegében, ahol grill ételeket lehet kapni. Én most azért teszem le, mert hogy a városban használok amerikai típusú épületeket, és a leisure venues egyébként amúgy is zömmel amerikai típusú épületeket tartalmaz. Következő szinten vagyunk, a 4-es szinten, innentől kezdve lehet már a közlekedésre is gondolni. 20 darab development pointunk van, ez nem kevés. A 2 típusú erőmű közül vízerőművet ritkábban szoktam építeni, pedig nem lenne haszontalan. 2 típusú erőmű közül a gázerőművet, a gáztüzelésűt fogom választani, mert a geotermikus erőmű az el fogja szennyezni az adott mélységi vízbázist, illetve szüksége is van mélységi vízbázisra. Most azon gondolkozom, hogy esetleg megpróbáljunk-e egy vízerőművet, meg kéne nézni itt a folyónak a sodrását, hogy például itt van egy ilyen, hogyha ezt itt én lehatárolnám, akkor itt lehetne vízerőművet csinálni, csak hát látható, hogy baromi drága. Tehát ebből biztos, hogy most nem lesz semmi sem. Próbáljuk meg elérni az 5-ös szintet, láthatóan már is hiány van. Mielőtt még a közlekedésre gondolnék, akkor nézzük meg a parkokat, mert hogy ők ezt sérelmezik leginkább, hogy nincsen elég szórakozási lehetőségük. Alapvetően most már elég sok parkkal rendelkezünk. A japán típusú városhoz én leginkább egyébként ezt a Chirplet parkot érzem. Kellően vidám színekkel rendelkezik ahhoz, hogy a fehér épületeket földobja, és amúgy meg eléggé játékos is. Ugye a japánoknak van azért egy játékos, hogy azt nem mondjuk őrült oldaluk, úgyhogy ez ide teljesen illeszkedni fog, illetve még jöhetnek majd egyéb színes alkotó elemek is. Szerintem akkor néz ki jól egy japán város, hogyha ezt a sok fehér épületet színes parkokkal tudjuk földobni. A vasútra majd mindenképpen gondolni kell, úgyhogy azt el is kezdem kioldani, eléggé drága is lesz, és persze fenntartási költsége is van, de majd a vasútállomást azt valahova ide lehet építeni, illetve itt lehet majd kialakítani a hozzá kapcsolódó negyedet is. Közben már megjelentek az irodák is, ez azért problémás városkép szempontjából, mert nagyon nehéz a japán stílushoz megfelelő irodákat találni, hiszen vannak a kínai irodák, de a kínai irodák azok csak 10. szinten elérhetőek, no pláne pedig mondtam, hogy a kínait meg a japánt annyira nem szerencsés egymással keverni. Most akkor megelégszünk annyival, hogy ezeket a különböző irodákat nem egy tömbben, hanem ilyen szórtan fogom lerakosgatni, és akkor még jól is tudnak mutatni, tehát nem fognak kiríni a környezetből. Alapvetően egyébként ez egy jó taktika lehet, hogyha bármit ilyen rendszeridegennek érzel, hogy nem illik oda, akkor csak ilyen szórtan rakod le őket, és nem egybe. És most már mindenki boldog és elégedett. Megnézzük, hogy az oktatással mi a helyzet. Már vannak 126-an, akik jogosultak lennének középiskolai oktatásra is, de egyelőre még ezt megvárhatjuk, mire fölépítjük azt az épületet, hiszen most mindenképpen a terjeszkedés lenne a fontosabb.
azt nézem, hogy mennyire nagy ez a város, hogy érdemes legyen tömegközlekedést fölépíteni. Szerintem egyelőre megmaradok a taxiknál. De a japán típusú városokhoz például a villamosok is remekül illeszkednek. És azok közül sem tolnám nagyon túl ezt a dolgot. Egy pár taxiállomást ide leteszek, hogy a legfontosabb helyekre el lehessen jutni, utána majd lehet azon gondolkodni, hogy végül is mit szeretnénk. 5. szinten vagyunk, 750 000 pénzt kaptunk. Ez most nagyon is jól jött. Ezzel meg fogjuk tudni építeni a gáztüzelésű erőművet, amit hogyha megépítünk, akkor elvileg az export az már fedezni fogja a kiadásainkat. Viszont ezt végig kell gondolni, hogy hova építsük meg. Valahova én leginkább ide gondolnám, hogy itt ezt meghosszabbítjuk, akkor az működőképes lehet. És akkor rögtön ide egy autópálya kijáratot is lehet tervezni. Áramellátás megvan, ezt megépítjük. Most várunk egy picit, most 25 000 a vesztességünk, de most már pozitívban is vagyunk, mert hogy most elkezdődött a nagyüzemi export, 270 megawattot exportálunk, és innentől kezdve ez még jobb lesz, így akkor megoldódik a városnak az anyagi problémája is. Költsünk még el néhány development pointot, és megmutatom a mixed buildingeket is mindjárt. Itt található a japán víztisztító berendezés, amely ugyanúgy 400 000-be kerül, mint a másik társa. Most én azt gondolom, hogy ennél a városnál még bőven elég, hogyha ezt a kicsi lefolyót használjuk, tehát nem erőltetném, hogy ez fölépüljön. Ide lehet majd kialakítani a vasútállomást. A vasútállomásnál, mivel japán típusú vasútállomás nincsen, ezért amit én tudok majd ajánlani a japán típusú épülethez, ez a Modern Architecture vasútállomása, de ezt majd még ki kell gondolni, hogy hova építsük meg. Most nézzük meg még a japán mixed rezidentálokat, mert hogy ezek azok, amik újonnan elérhetőek, mondjuk ide föl lehet ezeket húzni. Nagyon szépen be is fognak épülni a szolgáltató házak. Ezeket próbálnám már úgy építeni, hogy lehetőleg az úthoz hozzá tudjanak simulni. Most meg is ettük az erre vonatkozó keresletet. Ami nem tetszik nekik, most az a nem megbízható internet szolgáltatás, konkrétan ez annyira nem megbízható, hogy nincsen. A japán csomagban erre is gondoltak, van külön japán adótorony, és ha bár ugyanannyiba kerül, mind fenntartása, mind pedig megépítési költség szempontjából, mint a hagyományos adótorony, ám másfélszer nagyobb a hatótávolsága, illetve 3000 helyett 5000 gigabyte per szekundum kapacitással rendelkezik. Ez célszerű valamelyik hegynek a tetejére rakni, mondjuk például berakjuk ide, az utat pedig utólag mindjárt meg is építem. Mert már rögtön elkezdett panaszkodni, hogy se áram, se víz. Ezt így ide meg lehet csinálni. Innentől kezdve pedig a net is megoldott. Így fognak kinézni a japán szolgáltató házak, valamivel barátságosabbak, mint az alap japán stílusú házak.
akkor a nagy sikerre való tekintettel ezt ide is el lehet majd követni. Szerintem akkor amit még csinálni fogunk, az az, hogy megépítjük a vasútállomást. Nézzük akkor a japán csomag összesített értékelését, a szokásos 6 féle szempont alapján fogom értékelni. A változatosság tekintetében, vagyis hogy mennyire sokfélék az épületek, itt elsősorban a zónázott épületekre gondolok, közepes osztályzatot fogok tudni adni a japán csomagnak, mert valóban vannak benne low density rezidentálok és low density commerciálok, amelyek az eddigi csomagokban nem voltak, ám de azt gondolom, hogy például mondjuk a high density rezidentálok hiányoznak ebből a csomagból. Az integrálhatóság tekintetében, vagyis hogyan lehet más stílusokkal összepárosítani, egyértelműen inkább a gyenge osztályzatot adnám, pontosan azért, mert igazából csak az amerikai típusú épületekkel működhet jól, még azzal is úgy mondjuk, hogy 2 cukorral elmegy kategória, illetve esetleg a kelet-európai típusú épületekkel, de a japán típusú épületek nagyjából önmagukkal fognak jól működni. Pontosan ezért a jártasságra is azt mondanám, hogy legalább egy közepes jártasságot igényel, a közepes mínusz itt azt fogja jelenteni, hogy a közepesnél erősebb jártasságot, itt az alacsony pontszám fogja azt jelenteni, hogy nagyobb fokú jártasságot kíván. Emlékeztetőül ez a németeknél még alacsonyabb pontszám volt. Ezeket a dobozszerű épületeket alapvetően el lehet helyezni, de azért mindenképpen kell egy kis idő, amire az ember kitanulja, hogy hogyan néznek ki azok esztétikusan. Az esztétikum egy nehéz kérdés, ez egy szubjektív pontszám. Alapvetően nekem annyira nem tetszenek a japán épületek, pontosan a dobozszerűségük, pontosan a fehér színük miatt, de a modern japán stílust egyébként eléggé jól lehozzák, úgyhogy itt jó indulattal egy alsó közepes osztályzatot tudtam adni. Az idő és térbeli sokféleség tekintetében pedig egy felső közepes osztályzatot tudtam adni, mert megjelennek ezek a tradicionálisabb, de legalábbis mondjuk a 20. század elejére, 19. század végére visszatekintő japán házak, és természetesen a modern japán stílus is képviselteti magát. Ami talán ennek a csomagnak a legerősebb része, az az egyediség, ami a szervíz épületek, illetve a középületek egyediségére vonatkozik. Itt a kötelező körökön túlmenően, tehát a kórház, iskola, rendőrség, tűzoltóságon túlmenően megtalálható például az adótorony, az újrafeldolgozó központ, a víztisztító berendezés, valamint a városháza is. Úgyhogy ide egy erős, jó osztályzatot tudtam adni. Mindezzel együtt összesen is csak 3,0-át sikerült elérni az 5 pontból, ami pedig egészen pontosan úgy jött ki, hogy a változatosságnál
5-ből 3 pontot tudtam adni, az integrálhatóságnál 5-ből 2-t, a jártasságnál 5-ből 2 és felett, az esztétikumnál úgy szintén, az idő és térbeli sokféleségnél 5-ből 3 és felett, és az egyediségnél pedig 5-ből 4,5 pontot, ez így összesen 18 pontra jött ki, 18 osztva 6x5-tel, azaz 30-al pedig pontosan 3,0. Emlékeztetőül eddig jóval magasabb pontszámokat sikerült adni, például a német csomag azt hiszem, hogy 3,8 pontosan végzett. De természetesen a nyár végén majd tervezek egy összesítő videót is, ahol ezeket a pontokat le fogjuk tisztázni, és akkor már 10 pontos skálában, illetve egymással rangsorolva fogunk erről gondolkodni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással jelezzétek, kommentben írjátok meg továbbá, hogy ti kipróbáltátok-e már a japán csomagot, illetve hogyan tetszett. A jövő hétfőn kelet-európai stílusú várost fogunk építeni, de addig is figyeljétek az Andrew City Live Gaming csatornáját, hiszen még a héten újabb izgalmas tartalmak várnak rátok. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok!